beszéljünk erről a Bluebird-ös Salary Guide-ról. Én, ahogy találkozom, beszélgetek az ügyfeleinkkel, mindenhonnan azt kapom vissza, hogy de mikor jön már ki a 2026-os Mhm. IT Salary Guide, fizetések kapcsán van egyfajta stagnálás, Igen. inkább freeze jellemző a piacon, mint hogy embereket vegyenek fel, sok helyen megjelentek a leépítések. Hogy Mhm. néz ki ez a számok tükrében? Hogyha a béreket nézzük, akkor ott mennyire jelent meg az AI a bérezésben? Mennyire robbantotta fel a bérpiacot? Ezt hogy látod? Én úgy látom, hogy szignifikáns változást nem okozott, egyszerűen bekerült az igények közé, hogy az adott szakember AI tudjon használni. Pont ez a célja, hogy a valóságot mutassa meg, hogy az elmúlt években igen, az ügyfeleknek lehet, hogy egy kicsit mélyebben a pénztárcájukba kellett nyúlni adott esetben bizonyos pozíciók tekintetében, de most meglátjuk azt, Igen. hogy nem kérhetnek el annyit a fejlesztők bizonyos esetekben. Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit a Bluebird Podcastben. A mai műsor egy kicsit rendhagyó, ugyanis megjelent a Bluebird 2026-os IT Salary Guide-ja, és én erről fogok beszélgetni ma Lakovics Nándorral, az Account Management csapatunknak a vezetőjével. Nándi már volt a műsorunkban, úgyhogy bővebben nem is mutatnálok be téged, hanem csapjunk szerintem a lovak közé. Oké, sziasztok! Kezdjünk. Egy kicsit beszéljünk erről a Bluebird-ös Salary Guide-ról. Én, ahogy találkozom, beszélgetek az ügyfeleinkkel, mindenhonnan azt kapom vissza, hogy de mikor jön már ki a 2026-os IT Salary Guide, úgyhogy én azt érzékelem, hogy a piacon van egyfajta várakozás mindig, mielőtt mi ezt a Salary Guide-ot kiadjuk. Mhm. Te már több mint 8 éve dolgozol a Bluebirdben, úgyhogy elég nagy rálátásod van ennek a történetére. Mégis mi miatt olyan fontos ez az ügyfeleinknek, vagy a piacon miért van olyan nagy értéke a Bluebird IT Salary Guide-nak? Hát elég sokféle felhasználása van. Kezdjük mondjuk a szakember oldalról. Nyilván ők nagyon várják, hiszen minden évben szeretnék tudni, hogy a saját fizetésük emelése kapcsán hogyan alkudozzanak, vagy mi legyen ennek a kerete. Tehát valamiféle irányadó számot szeretnének látni. Nagyon szeretik ellenőrizgetni nyilván, hogy ők melyik sávban vannak. Ügyféloldalon meg egyértelműen a következő évnek a költségtervezése, illetve nekik is az emelések mértékének a meghatározásában egy nagyon erős iránytű, de a teljes piac mozgását is mutatja, hiszen hogyha egy salary guide-ban hirtelen elkezdenek felfelé menni a számok, az is jelent valamit, ha stagnálnak, az is jelent valamit. Elég fontos adat mindenféle szempontból, területekre lebontva, szenioritásra lebontva, hogy mi is történt egy év alatt. De mi miatt mégis olyan különleges, már mint itt arra próbálok utalni, hogy azért a legtöbb toborzó, vagy sok toborzó cég ugyanígy ad ki hozzánk hasonlóan különböző salary guide-okat. Mégis nekem az az érzésem, hogyha IT fizetésekről beszélünk, akkor a Bluebird az abszolút benchmark. Te ezt hogy látod? Sok oka van. Én azt gondolom, hogy egyrészt egy áttekinthető kiadvány, tehát nagyon-nagyon egyszerűen, nagyon praktikusan összegzi azt, hogy mit kell tudni a fizetésekről, hogyan változtak az előző évhez képest. Másrészt azért mi elég sok szakembert, elég sok ügyfelet ismerünk. Elért a Bluebird egy olyan méretet, amikor már ezek az adatok valósak. Azért itt tudni kell, hogy ugyanúgy, mint bármilyen statisztikai számításban vagy közvéleménykutatásban, ha egy adathalmaz kicsi, az nem annyira pontos. Minél nagyobb az adathalmaz, minél több adat szerepel benne, minél közvetlenebbül hozzáfér mondjuk egy ügynökség ezekhez az adatokhoz, annál inkább el lehet azt hinni, hogy ezek valós adatok. Tehát egy kisebb ügynökség, ha egy ilyet kiadna, szakmailag meg tudja igényesen ő is csinálni, ránézésre jó lesz, de pár száz adatból ezt nem lehet létrehozni. Ugye Salary Guide-nak viszonylag sok kategóriája van, minden egyes kategóriához kell külön nagy mennyiségű adat, ezt egy kisebb cég nem tudja megoldani, tehát a Bluebird méretében lehet ezt szakmailag jól elkészíteni. Igen, és ezért nem is olyan egyszerű ezt elkészíteni, ez hatalmas munka minden évben, hogy ezt a rengeteg adatot összefésüljük, validáljuk, és utána ezt egy kiadványba tegyük. Ugye az idei évben a Salary Guide-nak az adatait, illetve az egész módszertanát azt te vezetted a Bluebird-ön belül. Bula Levente kollégánkkal együtt Igen. készítettétek ennek a nagy részét, és még ugye számtalan más kollégánk is részt vett az anyag elkészítésében. Az idei módszertan az nagyban különbözik a korábbi évek módszertanától, hiszen már AI-t is használtatok. Egy kicsit beszélnél erről a hallgatóknak, hogy hogyan is készült az idei Salary Guide? Előtte egy pár mondatban elmondanám, hogy eddig hogy készült, és ehhez képest van egy óriási változás.
Eddig minden évben ez emberi munka alapján készült, vagy emberi munka segítségével készült, úgyhogy összeállt a recruitment csapatnak minden évben az aktuális vezetője, átbeszélte a tanácsadókkal, hogy melyik kategóriáról mit gondolnak. Ezek hosszas egyeztetések voltak, tehát nem egy pár percben eldöntötték, hogy éppen melyik kategóriában mi történt, hosszasan beszélgettek róla, visszanéztek adatokat, visszanéztek korábbi elhelyezéseket, téma volt az, hogy az elhelyezést nézzük, a bérigényt nézzük, mivel foglalkozzunk. Ezeket többszörösen validáltuk, ezt követően valaki más is megnézte, és ez került publikálásra. Az idei évben ugyanúgy megtörtént ez a folyamat, de sokkal egyszerűbben, viszont idén több okból is azt éreztük, hogy nem ez a helyes út, hanem ténylegesen egy az egyben az adatokból kellene elindulni, és picit háttérbe szorítottuk azt, hogy a tanácsadó mit gondolt arról a pozícióról. Neki volt egy véleménye, természetesen ez bekerült a számok közé, viszont idén egy teljesen más utat jártunk be. A Bluebirdnek egy nagyon-nagyon régóta fejlesztett rendszere van, egy saját ATS rendszere, amelyben a salary adatok azért elég vegyesen szerepelnek, tehát 5-6-10 évvel ezelőtt máshogyan tároltuk az adatokat, mint ahogyan most, illetve az év során is elég sok megjegyzéssel látjuk el a fizetési adatokat. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy tartományok is bekerülnek, különböző devizanemekbe kerülnek bele adatok, szöveges elemzés is tartozik a fizetéshez, vagy szöveges értékelés, hogy mit is jelent az a fizetési elvárás egy adott szakembernél. Ezeket gépi úton annyira azért nem egyszerű összesíteni, ehhez vettük segítségül igénybe az AI-t, tehát a teljes adatbázisra, ezekre a fizetési adatokra ráengedtünk egy AI alapú modellezést. Természetesen az adatokat, ahogy kivettük, ott már nem szerepeltek nevek, csak ID-k, az ID-kat hozzárendeltük kategóriákhoz, tehát szakember típusokhoz, illetve, hozzá voltak rendelve eleve, és ezekre a típusokra elvégeztük ennek a táblázatnak a létrehozását tisztán az adatbázisban található szöveges és számadat alapján. Összevetettük a tavalyi fizetési adatokkal. Ez egy nagyon jó értékelés volt, hiszen rengeteg helyen egyezett, ami olyan szempontból meglepő, hogy azokon a területeken nem is történt változás. Viszont voltak szignifikáns területek, ahol láttuk, hogy azért ott volt egy komolyabb változás, azokat átvezettük, és így történt az új guide-nak a létrehozása. Tehát amit az elmúlt években mondjuk 80%-ban emberi munka és 5-10%-ban lekérdezések végeztek, meg 5-10%-ban mondjuk ellenőrzés, hogy kijön a 100%, addig az idei évben a tényleges adatok generálása 80%-ban AI-jal, illetve valamilyen lekérdezéssel történt. És ez nyilván sokkal kevesebb munkaóra Sokkal volt. kevesebb munkaóra volt, igen, ez is benne van, meg azért az adatok pontossága is azt gondolom, hogy most jobb. Ebben nem lehet olyan, hogy egy tanácsadónak mondjuk a szíve valamelyik pozíció felé húz, vagy azért az is előfordulhatott a múltban. Nem állítom, hogy megtörtént, de amit nagyon-nagyon nehéz volt egy pozíciót betölteni, és oda mondjuk drágább jelölteket találtunk, előfordulhat, hogy ott mi drágább díjakat mondtunk. Azért a mostani módszer ezt valamilyen szempontból talán, ha nem is kizárja, de csökkenti ezeket az érzelmi alapú részrehajlásokat, ez tisztán gépi úton történt. És akkor nézzük az eredményeket. Ugye egy kicsit már utaltál arra, hogy nagyon sok helyen azt láttátok, vagy azt látjuk, hogy a 25-ös évekhez képest nem történt változás. Igen. Azt is látjuk a piacon, ugye a rengeteg interjú, ügyfélmegbeszélések kapcsán, hogy azért a fizetések kapcsán van egyfajta stagnálás, Igen. inkább freeze jellemző a piacon, mint hogy embereket vegyenek fel, sok helyen megjelentek a leépítések. Hogy néz ki ez a számok tükrében? Hát, ha ilyen nagyon távolról nézzük a végső eredményt, azt kell mondanom, hogy az évek óta tartó állandó növekedés, tehát hogy minden évben növekedtek a bérek, szerintem ez megállt. Tehát Ilyen ez 20-25%-os növekedés volt korábban, olyanok ugye is éves voltak, így szinten van, akár, ugye? így van, tehát egész döbbenetes növekedések Igen. voltak. Hallottunk olyat is, hogy sokszor nyugat-európai országok fölé mentek bizonyos bérek, ez is előfordulhatott, mi is tapasztaltunk hasonlót, viszont ez megállt. Tehát idén nem tapasztaltunk ilyen jellegű bérnövekedést. Ezek az AI alapú kiértékelések is vagy AI megtámogatott kiértékelések is bizonyos pozícióknál azt mutatták, hogy majdhogy nem lejjebb mentek bizonyos sávok. Azért ezeket óvatosan kezeltük, ezeket az eredményeket, de egyértelműen nem történt meg az a növekedés, ami eddig minden évben megtörtént. Ez most egy stagnáló salary guide lett, vagy stagnáló fizetési halmaz lett, illetve bizonyos pontokon konkrétan kisebb összegek is szerepelnek benne. Esetleg erre tudsz konkrét példákat hozni, hogy mik voltak azok a pozíciók,
ágazatok vagy területek, ahol esetleg kifejezetten akár csökkent is a bér, illetve mik azok, ha voltak ilyenek, ahol inkább növekedést láttunk? Egyértelműen a senior szintű pozícióknak a bére, ott nem láttuk ezt a nagy növekedést, ami eddig minden évben megvolt, mintha ott elértünk volna valami plafont. Tehát a tapasztalt sok területen jártas szakembereknél ott mintha elértünk volna egy plafont. Amit még érzékeltünk, az is egy ilyen érdekes adat, és óvatosan kell kezelni, hogy mintha junior bérek nőttek volna. Ezt le is írtuk, azt gondolom a kiadványba, vagy valahol erre majd hangsúlyt fektetünk. Viszont itt azt is figyelembe kell venni, hogy lehet, hogy mást hívunk most juniornak, mint egy pár évvel ezelőtt. Tehát Mit értesz ez alatt, hogy mást hívunk junior alatt? elképzelhető, hogy pár éve egy alacsonyabb szaktudású vagy kisebb tapasztalatú ember is belefért a junior kategóriába, hiszen a junior tapasztalat is azt jelenti, hogy 1-2 év, tehát valamit már tud a szakember. Lehetséges, hogy amikor itt nagyobb béreket látunk, az azt jelenti, hogy inkább valamivel tapasztaltabb szakembereket keresnek. Egy szeniorabb junior. Igen, vagy junior, igen, Aha. pontosan juniornak hívott valaki, aki már valójában nem junior, úgyhogy ez is benne van ebbe ezt azért nagyon nehéz megmondani, de egyértelműen azt láttuk, hogy amikor a Bluebird junior szakembert pályáztat, ott magasabb bérek jöttek elő, magasabb bérek szerepelnek, mint az elmúlt években. Fontos kérdés szokott még az lenni az ilyen salary guide-oknál, hogy ezek milyen adatok, tehát ezek az elfogadott ajánlatok, ezek azok, amit a szakemberek kérnek, ezek tényleges béradatok. Egyszerű a válasz, ezek bérigények, de mivel minden évben gyakorlatilag mindenkinél bérigények jelennek meg, ezért ezek összehasonlítható adatok. Ha csak azokat néznénk, amelyeket el is fogadott az adott szakember, nyilván a bér, ez a halmaz, tehát az adathalmaz Szűkülne. hihetetlen kicsi lenne, így van, nagyon leszűkülne, az meg már nem pontos. Tehát sokkal pontosabb az adathalmaz, amiben a bérigény szerepel, és azt mi azért tudjuk a helyén kezelni, hogy abból valójában milyen megállapodások születnek. Nem tipikus az egyébként, hogy egy nagyon komoly bérigényre egy nagyon-nagyon alacsony összegen történik a megállapodás. Általában a bérigény környékén történnek manapság. A megállapodások, Igen. igen. Ugye beszéltünk arról, hogy mi magunk ezt a módszertant AI-jal készítettük, illetve így végeztük az elemezést. Hogyha a béreket nézzük, akkor ott mennyire jelent meg az AI a bérezésben? Mennyire robbantotta fel a bérpiacot? Ezt hogy látod? Én úgy látom, hogy szignifikáns változást nem okozott, egyszerűen bekerült az igények közé, hogy az adott szakember AI tudjon használni, az eszközök, amiket ő használ, azokban az AI egyértelműen be van építve, és amit az AI meg tud oldani, azt ő már nekézzel csinálja. Tehát egyszerűen megjelent az igények között, de nem változtatott semmit. Tehát nem a releváns igen, bérezésben jelent meg, nem. hanem a skillekben jelent igen, meg. igen, mint igény. És ezt hogy látod? Mit várnak az ügyfelek, akikkel te dolgozol? Kifejezetten AI-ra való nyitottságot várnak a jelentkezőktől, vagy AI tapasztalatot? Egyértelműen tapasztalatot. Tapasztalatot. A nyitottság szerintem ma már így 5 éves kortól megvan, a tapasztalat kell. Tehát mindenkinél... Nem feltétlenül, hát azért gyakran hallom én azt ügyfelektől, hogy a szeniorabb fejlesztőknél azért néha ütköznek olyan ellenérzések problémába, vannak, hogy igen. nem szívesen próbálják ki, és pont ezen gondolkoztam, volt egy beszélgetésem nem is olyan régen az egyik ügyfelünkkel, aki azt mondta, hogy elkezdtek újra juniorokat felvenni, és hogy milyen jó, hogy a juniorok azok milyen nyitottan állnak az AI-hoz, és mennyi eszközt ismernek, és Igen. használják, és kipróbálják. És minthogyha a mi adataink között is egy kicsit ezt látni, hogy mintha megint a piac egy kicsit fordult volna a juniorok felé, mint Irányába, hogyha igen. többet venne fel, hogy látsz esetleg összefüggést ezek között? Biztos, hogy van. Több jelenség is van. Az egyik az, hogy én abban egészen biztos vagyok, hiszen a saját bőrömön tapasztalom, vagy saját szememmel látom, hogy manapság egy junior fejlesztő mennyivel több mindent tud megoldani, hiszen amihez eddig kellett egy senior fejlesztő segítsége, vagy egy picit tapasztaltabb szakember segítsége, azt megkérdezi az AI-tól. És komplex problémákat megkérdezhet az AI-tól, tehát nem csak egy tankönyvi segítséget kap, hanem annak a konkrét esetnek a megoldását el tudja magyaráztatni egy AI-jal, tehát olyan, mintha minden junior fejlesztő mellett lenne egy többé-kevésbé jó válaszokat adó senior fejlesztő. Tehát én ezt látom, ez egy fantasztikus világ ilyen szempontból, tehát biztos, hogy egy junior fejlesztő így most jobb, mint régebben egy junior fejlesztő volt, de az is benne van, hogy amire sokszor bizonyos cégek junior fejlesztőket használtak, mert egy annyira egyszerű munkafolyamat volt, arra meg már nem kell ember.
Tehát ilyen szempontból vagy nem kell olyan mennyiségű Megszűnt, ember. Igen, igen, a tehát ez meg pozíció. egy másik irányú változás, de hát egyelőre amiket mi látunk közvetlenül, azok inkább ezek a pozitív dolgok, hogy mindennél ad egy extra boostot az AI. Mit látsz a kiadványunkban, vagyis ezekben az adatokban, hogy melyek azok a szerepkörök, amik továbbra is, vagy most értékesek a munkáltatóknak? Igen, tehát az SAP-hoz kötődő szerepkörök ugyanolyan értékesek, mint ahogyan eddig voltak, ott nem történt változás. Ugye a szakember kínálata ennek a területnek nem nőtt, tehát nem lett robbanásszerűen több, úgyhogy gyakorlatilag itt továbbra is egyértelműen egy keresleti piac van, tehát ez behatárolja az árakat, vagy behatárolja azt, hogy ott a bérek azok vagy nőnek, vagy stagnálnak, tehát csökkenni semmiképpen nem tudnak. Tehát tapasztalt pozíciókba továbbra is nagyon keresnek szakembereket. Amúgy ez összefügghet most már az AI-jal, mert az AI területen azért egy viszonylag nagy számú szakembert ki lehet váltani, de az architektet nem. Tehát a legtetejét ennek a halmaz, vagy ennek a szakmának nem igazán lehet. Tehát arra még a mai napig nem fognak, vagy hosszú ideig nem fognak tisztán AI alapú megoldásokat adni, tehát ott kell az ember, viszont egyszerű feladatokra azért egyre többször le lehet cserélni, vagy lehet csökkenteni a szakember létszámot AI alapú megoldásokkal. Gyakorlatilag a klasszikus ilyen DevOps szerepek területén ott van egy növekedés, tehát azt érezzük, hogy a legtöbb területen ilyen szakembereket is keresnek, ez a bérekben is érződik, és úgy körülbelül ennyi, tehát azért az elmúlt évek trendjei nem lassultak, nem álltak meg, tehát ezekre a területekre keresnek embert. Új pozíciók jelentek meg? És Mm, ha igen, akkor milyen számban? Olyan nagyon újak nem, mert hogy már egy évvel ezelőtt az AI-jal kapcsolatos területek azok már egy évvel ezelőtt léteztek, és továbbra is AI-t használni kell tudni, tehát AI-t tartalmazó eszközökkel kell tudni dolgozni. Olyan igazi mély AI fejlesztésekről mi nem tudunk, amik Magyarországon zajlanának itt tömegével, és komoly szakemberigényük lenne. Ezek ilyen picike, szigetszerű fejlesztések Mhm. lehetek inkább. És megszűnő pozíciók voltak 2026-ban? Vagyis az elmúlt egy évben? Szerintem nem nagyon, nem Nem nagyon. voltak. Nem. Tehát, hogy akkor gyakorlatilag Igen. ugyanaz a trend vonult Igen, végig. igen. Neked mi a tapasztalatod? Mert arról beszéltél egy kicsit, hogy a fejlesztők hogyan szokták fogadni ezeket a salary guide-okat. Egy kicsit beszélnél arról, hogy ügyfél oldalon mit látsz, hogy ott Mhm. miért örülnek neki ennyire, hiszen tényleg nagyon várják a mi kiadványunkat minden évben. Mire használják? Olyan szempontból nagyon jó látni azt, hogy történt a piacon valami komolyabb változás, mert lehetséges, hogy a szakemberek oldaláról egy sokkal nagyobb várakozás van mondjuk egy bér növekedés kapcsán, míg a valóság teljesen mást mutat. Tehát azért jó dolog azt tudni, hogy mi lehet a tényleges objektív tény, milyen változások voltak a bérpiacon. A legtöbb nagyobb cég is a saját bérnövekedését azt nem feltétlenül a piaci változásokra építi, hanem a saját belső lehetőségeire, tehát hogy hány százalék bérnövekedést tudnak megfinanszírozni a saját büdzséjükből, de azért nagyon jó dolog kifelé nézni. És akkor ennek a fogadtatása mindig pozitív, tehát szeretik nagyon egyszerű, ha létezne olyan salary guide kiadvány, amit csak a partnerek kapnak meg, de a szakemberek nem, akkor ez lenne az ideális, de hát ez nem lenne egy korrekt megoldás, hiszen mindenki egy kicsit arra számít, vagy mindenkinek jól jön az, hogy ő tudja az adatokat, de hogyha ezek az adatok magasabbak, mint ami bért ő meg tud adni, és ezt a szakember megkapja, az nem annyira jó neki. Úgyhogy ilyen szempontból kicsit kettős a várakozás, de én azt gondolom, hogy mindenki szereti azt tudni, hogy mi lenne a valós. Tehát mi a valós növekmény, és akkor ahhoz képest ő látja, hogy ő mit tud ebből biztosítani. Adott esetben arra is jó lehet egyébként az idei kiadvány ebben segít, hogy megmutatni, hogy csodák nincsenek. Tehát sajnos ez most a valóságot, vagy a realitásba visszavezet minket az álmokból. Tehát megmutatja, hogy nincs lehetőség szerintem sehol robbanásszerű bérnövekedésre. Igen, tehát hogy pont ez a célja, hogy a Igen. valóságot mutassa meg, hogy az elmúlt években igen, az ügyfeleknek lehet, hogy egy kicsit mélyebben a pénztárcájukba kellett nyúlni adott esetben bizonyos pozíciók tekintetében, de most meglátjuk azt, Igen. hogy nem kérhetnek el annyit a fejlesztők bizonyos esetekben. Igen, és azt is tudni kell, hogy most ugye június-július van,
és ami az elmúlt 1-2 hónapban történt komolyabb leépítések azért sajnos voltak, IT szakmán is belül is, azok ebben még nem jelennek meg. Tehát ha ott elkezdtek a szakemberek állást keresni, az egy pár hónap múlva fog megjelenni a bérekben, tehát most még ezt nem látjuk. Úgyhogy ez még egy jobb helyzet, elképzelhető, hogy ennél még lejjebb mennek majd a bérek. Tehát most igazából sajnos egyértelműen azt látjuk, hogy ez egy megállt piac. A Bluebird minden évben ezt a Salary Guide-ot a magyar piacra készíti el. Mhm, Ez egy központi gondolat, annak idején még a Balázsból pattant talán ki, mhm. hogy nem készítünk nemzetközi Salary Guide-ot. Mi ennek a háttere? Nagyon szívesen készítenénk nemzetközi Salary Guide-ot, csak itt megint az adatok számosságáról beszélünk, tehát a Bluebird alapvetően a magyar piacon dolgozik. A külföldi megrendeléseinkre is a magyar piacról adunk legtöbbször szakembert. Voltak nemzetközi szakembereink, de kisebb számban, és ahhoz, hogy hiteles Salary Guide-ot készítsünk, azért itt ilyen ezrével van szükségünk adatokra. Tehát nem, de az, hogy van 20-30-50 jelöltünk egy adott területre, az még úgy nagyon-nagyon kevés, illetve azért ez országonként eltérő, tehát az lenne a korrekt, hogy minden országra megcsinálni egy külön-külön Salary Guide-ot, amúgy léteznek is. Sőt, egy nagyobb országnál annak különböző régióira is Salary Guide-okat kellene generálni. Én azt gondolom, hogy a magyar piacra ez egy jó közelítés, hogy alapvetően Budapest központú árakat mondunk, és aki vidékbe gondolkodik, vagy vidéken dolgozna, ő szerintem már ösztönösen tudja azt, hogy a budapesti árakhoz képest ő mennyit kérhet, de más országokban én azt gondolom, hogy nemzetközit nem tudnánk csinálni, mert ahhoz azért nagyon nagyot kéne nőnünk. Egy adott országra vonatkoztatva bizonyos számosságú keresés után meg tudnánk csinálni, de most ez még nem áll rendelkezésre. Egyébként nem gondolnám, hogy a magyar recruitment ügynökségi oldal tudna ilyeneket generálni, vagy erősen magyar kötődésű cégek, ehhez tényleg nagyon nagy számú külföldi jelölt is kellene, külföldi megrendelők is kellenének, úgyhogy az egy nagy kihívás lenne. Azért a magyar cégek legtöbbször külföldről érkező jelöltekkel nem nagyon tudnak mit kezdeni, ezért megjelenik ez a 2-3-4 nap bejárás, esetenként 5 nap bejárás, nagyon sokszor megvan még a mai napig, hogy inkább azért magyarul is beszéljen, tehát a magyar piacot még a magyar fejlesztők uralják gyakorlatilag. Zárásként te Mhm. mit tanácsolnál az ügyfeleknek és a fejlesztőknek bértárgyalás előtt a 2026-os Salary Guide tükrében? Hát én azt gondolom, hogy tájékozódjanak, nézzék meg a Salary Guide-ot mindenképp, hogy abban mi szerepel, és azért érdemes átgondolniuk, hogy nekik mi a következő lépés, tehát hova tudnak tovább lépni, és tegyenek valamiféle vállalást arra, látja a Salary Guide-ba, hogy ha mondjuk fölötte ő tart mondjuk középen, és lát egy senior szintet, viszonylag könnyen lehet tájékozódni, hogy ahhoz mire van szükség, és hogyha ezt ő úgy viszonylag jól definiálni tudja, szerintem elég sok szakemberünk van, és a legtöbbüknél megvan az a következő szint, aminél ő tudja, hogy mi az, amiért már több pénzt kérhetne, akkor ezt valahogy vezesse vele a bértárgyalásába. Egyébként viszonylag gyakori még a mai napig az angol tudásnak a szintje, valahol tart az adott szakember, ha egy magasabb szintet meg tud ugrani, ezt bérben is szívesen honorálják számára. Hm. Meglepő az, hogy 2026-ban ez még téma, de az. Tehát minden esetben a nyelvtudás, az szerintem nagyon-nagyon kevés olyan eset van, amikor ne lehetne fejleszteni egy adott szakember szintjén, de technológiai fejlődés nagyon sokat számít az, hogy valaki mennyire érdeklődik az új lehetőségek iránt, ugye az AI-ról érdemes azért azt a véleményt megalkotni, az egy hasznos dolog, beletanulni különböző eszközökbe. Tehát bértárgyalás előtt lássa úgy a teljes skálát, lehetőleg a Bluebird Salary Guide alapján, és lássa a következő szintet, amit ő úgy szívesen vállalna, amihez tanulna, és ez vállalja is be. Ezek így szerintem segíteni fognak. És mit tanácsolnál a másik oldalnak, akik interjúztatnak és felvételiztetik a jelölteket? Az nem tudom, hogy mennyire beszélek magunk mellett, vagy magunk ellen, de hagyjanak időt arra, hogy megtalálják a jó jelöltet. Tehát vagy az a tapasztalat, hogy amikor egy cég elkezd keresni egy szakembert, akkor nagyon-nagyon gyorsan várja az első néhány szakembert, tehát ilyen napokon belül van igény arra, hogy valamit lásson, majd 3 hónapot gondolkozik. Ezt azért fel lehet cserélni, tehát érdemes egy időt szánni arra, hogy egy jó szakembert megtaláljunk, de mondjuk záros időt, egy hónapot, és akkor minél több jelöltet meghallgatni, minél nagyobb a merítés, annál inkább szerintem meg fogja találni a jó embert. Köszönöm szépen, köszönöm, hogy eljöttél és beszélgettünk. Nagyon szívesen, én is köszönöm szépen.